A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. 2014-ben a legjobb vidéki 4 csillagos konferencia szálloda az Abacus Business and Wellness Hotel lett. Engedje meg az értékesítési igazgató asszony, hogy elsőként gratuláljak Lipták Andreának. Meglepte önöket ez az elismerés, vagy titkon számítottak rá? Hogyan fogadták a hírt? Nagyon nagy megtiszteltetés volt számunkra, különösen azért, mert a D-Holiday Kft., aki a díjnak az alapítója, 2 szempontból is jubilált. Egyrészt maga a díj, ami 10 éves jubileumát ünnepli, illetve a D-Holiday Kft. Is 20 éves lett idén, úgyhogy hát külön eseménnyel készültek erre. Ez egy nagyon fontos és magas színvonalú szakmai elismerés, mert ilyenkor a konferencia szervezők, illetve a konferencia résztvevői szavazzák meg azokat a szállodákat, akik az adott kategóriájukban a legjobbnak értékelnek, és hát idén valóban mi nyertük el a 4 csillagos vidéki wellness hotel kategóriában a legjobb konferencia hotel címet. Általában egy ilyen díjnál mindig valamilyen indoklás kapcsolódik az elismeréshez, amivel alátámasztják, a zsűri tagjai alátámasztják, hogy miért arra a hotelra esett a választásuk, amelyikre. Mivel indokolták azt, hogy legutóbb az önök szállodája lett az első kategóriában? Hát elsősorban a kollégáim szakmaiságát emelték ki, nagyon büszke is vagyok rájuk, mert a kedvességük, a rugalmasságuk, adott esetben, hogyha valamilyen hirtelen felmerülő igényre vagy változásra kell reagálni, itt a rugalmasságot emelték ki elsősorban. Erre tudna példát mondani? Ha nem is konkrét példát, de milyen helyzetekben számít az, hogy valamelyik munkatársuk, vagy akár a csapat egészen gyorsan tud reagálni egy felmerülő igényre? Itt általában azért az időbeosztás is nagyon változik, tehát hogyha mondjuk egy konferenciának van egy adott szakmai időbeosztásától, azért nagyon gyakran eltérnek, ilyenkor hirtelen gyorsan kell reagálni arra, hogy más időpontban kell akár az egyes étkezéseket adni, vagy hirtelen át kell rendezni a termet, mert más igény van rá. Vagy mondjuk a vendégek egy részének vegetáriánus elképzelései vannak az étkezést hát ez mindennapos. Ez mindennapos dolog, tehát gyakorlatilag az, hogy az eltérő étkezési igények, vagy hogyha valakinek valamilyen allergiája van, az már azt kell, hogy mondjam, hogy rutinszerű, hogy ehhez tudunk alkalmazkodni. Nyilvánvaló, hogy a tárgyi feltételeknek adottnak kell lenni. Ezt itt hogyan lehetne összefoglalni? Infrastrukturálisan mennyire, vagy hogyan van felkészülve az önök szállodája? Nagyon szerencsések vagyunk ebből a szempontból. Egyrészt Budapesttől mindössze 26 kilométerre vagyunk, tehát nagyon könnyű a megközelíthetőségünk. A környezet is olyan, ami adja magát, hogy különböző tréningek esetében a külső lehetőségekkel tudunk élni. Van egy saját labirintusunk például, ami több mint 1200 négyzetméter. Van egy külső rendezvényhelyszínünk, ami 17 hektáros. Némi túlzással mondhatom, hogy van egy saját kiserdőnk, ahol rengetegféle külső csapatépítő programot tudunk lebonyolítani, tehát ezek is olyan plusz adottságok, amikkel azért tudunk élni. Szállodán belül nagyon szerencsés az, hogy egy nagy 300 négyzetméteres nagy termünk van, minden konferenciatermünk természetes fénnyel ellátott, az adott kor technikai elvárásainak abszolút megfelelő technikával rendelkezünk. Jól tudjuk szekcionálni a különböző konferenciatermeket, ami szintén egy nagy előnyt jelent. Tehát körülbelül ezek azok az adottságaink, amivel hát szerencsésen élni tudunk. Részben wellness hotelben a sportolási lehetőségek azok nagyon fontosak. Önöknél hogyan lehet a lélek üdve mellett a test szolgálatába is állítani a szolgáltatásokat? Van egy nagy 1600 négyzetméteres wellness részlegünk, ez el van látva egy nagy jacuzzival, rendes 25 méter hosszú úszómedencénk van, ami azért egyedülálló a kategóriájában, szaunák, fényszauna, infraszauna, aromakabin, gőzkabinok, amik segítik a relaxációt, és mondjuk esetleg egy konferencia után a felfrissülést. Felkeltett az érdeklődésem, mert sok egyéb mellett a labirintus, amit említett, ott mit lehet csinálni, azon túl, hogy eltéved az ember? Igen. Ki is találni? Erre különböző tematikus programjaink vannak, tehát úgy kell elképzelni, hogy ez egy fából épített igazi labirintus,
És akkor erre különböző olyan tematikus játékaink vannak, mint például a herceg hagyatéka, ami hát herceghalomból fakad, vagy Ariadné fonala, tehát mindenféle olyan csapatépítő játék, ami azért a cég személyre, vagy hát a cég tematikájára szabva lehet játszani a labirintusban. De megnyugtatja a nézőinket, hogy a Minotaurus nem áll a közepén, és nem, és az elvesztett vendégeink csontvázaival sem találkoznak általában, bár ezt a point általában el szoktuk sütni. Hány fős személyzet dolgozik a vendégek kényelméért? 60-an vagyunk úgy állandó személyzetként, és ezen kívül természetesen mi is dolgozunk azért a nagyobb igények esetén külső munkaerővel. Feltételezem, hogy senki nem születik profi szállodai alkalmazottnak, munkatársnak. A kiválasztásnál milyen szempontok játszanak szerepet? Hogy tudja megállapítani egy beszélgetésből, vagy akár a jelentkező, a jelölt referenciaanyagából, hogy ő kell önöknek? Nálam a leendő munkatársnak a személyisége rendkívül fontos. Tehát amit kiemeltem korábban is, hogy a díj elnyerésénél is ez egy fontos szempont volt a kedvesség, tehát azt, hogy valaki kedvességet, pozitív kisugárzással rendelkezzen, ez az egyik legfontosabb szempont. A szakmaiságot én úgy gondolom, hogy ha valaki igyekvő és ügyes, akkor azt meg lehet tanulni. Hány törzs vendége van a szállodának? Nyilván a visszajáró kuncsaftok, azok erősítik a jó hírnevet. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy a vendégkörünk, elsősorban a konferencia vendégkörre gondolok, több mint 50% a visszajáró vendégekből vagy ügyfelekből tevődik ki. Szinte a szektor minden területe megtalálható, tehát a különböző gyógyszercégeken keresztül, az autógyártó cégekig, a bankokon át, az agrárszektorig, tényleg minden típusú és kategóriájú vendég megfordul nálunk. De magánvendégeknek is ajánlja bátran a szolgáltatásokat? Magánvendégeink elsősorban a wellness szolgáltatásokat igénylik, és ezért látogatnak el hozzánk, illetve amit még nem említettem, de nagyon kiemelném, hogy Tóth Ferenc séfünk és csapata isteni finomételeket főz a vendégeinknek, mind a konferencia, mind az egyéni vendégek számára. Úgyhogy nagyon kedvelt és ismert, és talán most már minden túlzás nélkül mondhatom, hogy híressé vált a hétvégi tematikus szendébráncsaink, amire nagyon sok budai, budakörnyéki család látogat el. Ilyenkor általában összekötik a családi együttlétet egy kis wellnessezéssel, illetve hát ott élvezhetik a séfünknek a különleges étel kreációit. De ha visszatérünk a magánvendégekhez, nagy családokat is tudnak fogadni, illetve ellátni? Gondolok mondjuk egy 3 tagú családra. Van-e olyan szobájuk, ahol kényelmesen elfér 2 felnőtt, 3 gyerek, vagy akár 2 felnőtt, pontosabban az egy szülőpár, egy nagyszülő, 2 gyerek meg tudják oldani az ilyen igényeket? Igen, abszolút jól lemodellezte, hogy általában mi fordul elő nálunk, de gyakrabban. Ilyenkor összenyitható szobáink vannak, amivel családos vendégek igényeinek meg tudunk felelni, illetve vannak olyan szobáink, amik nagyobb szobák, ezek általában lakosztályok, ahol el tudjuk helyezni a szülőket, illetve a gyerekeket együtt, úgyhogy nagyon sokféle variálhatóság adott. A családos vendégeknek egy picit más az igényük, mint mondjuk a konferencia vendégeknek, vagy a konferencia résztvevőinek, úgyhogy ilyenkor főleg ezeken a hosszabb tematikus hétvégeken mindig készülünk animációs programokkal, tehát most is azért itt gyakorlatilag a húsvét körül a nyuszi, illetve báránysimogató, azok nagyon népszerűek szoktak lenni, akkor a különböző ilyen tojásfestő és egyéb programok, animátorunk szuperül ellátja ilyenkor a dolgát, és gyakorlatilag le is veszi a szülők válláról itt a gyerekeknek a gondját, mert általában reggeltől estig el tudja őket foglalni. A szülőknek meg különböző sauna szeanszokkal készülünk többek között, több mint 50 féle különböző test- és arckezelést kínálunk, tehát nagyon kellemesen és pihenéssel, illetve relaxációval lehet eltölteni nálunk a hétvégét. A vendéglátásban vendégcsalogatónak számítanak a különböző akciók, kedvezmények, létszám függvényében adnak bizonyos kedvezményt, van esetleg törzs vendégi kedvezmény. Önöknél ez hogy működik? Természetesen én azt mondom, hogy minden ilyen kedvezményes programunknak nagy sikere szokott lenni. Mindig alkalmazunk különböző akciókat, ezek az itt tartózkodás alatt is igénybe vehetők, meg természetesen a foglalásoknál is vannak. A törzs vendégeinket külön jutalmazzuk, tehát az ő számukra külön törzs vendégprogram áll a rendelkezésre, és azok az akciók, amik például akár a hétvégén, hogy 50% kedvezményen lehet lemenni a wellnessbe, aki jön a brunchra, ezeket nagyon-nagyon szeretik, tehát ezt általában kihasználják a vendégeink.
vendégeink. Mi mérjük a vendégeink elégedettségét, tehát mindig van egy ilyen kis kitölthető formanyomtatvány, fantasztikusan jó visszajelzések érkeznek. Miben mások, mint a hasonló kvalitású hotelek? Én úgy gondolom, hogy a legnehezebb minden szálloda, akár konferencia vagy egyéb szállodát említek esetében, hogy ezt a színvonalat, amit elérnek, ezt egy állandó magas szinten tartani. Úgyhogy mi erre törekszünk, hogy ezt a magas színvonalat tudjuk megőrizni, és hát, hogy a jövőre nézve is azért ne okozunk csalódást, és legalább ezen a szinten, de ha lehet még magasabb színvonalon tudjuk kiszolgálni a vendégeinket.